A hi-hat, avagy a cín kulcsfontosságú eszköz a techno zenének, így fontos, hogy azok érdekesek legyenek. Úgyhogy ehelyett csináld ezt! Igazából az azt jelenti, hogy Velocity játék helyett használjunk olyan modulációt, ami randomizálja kicsit a hi-hatnek bizonyos paramétereit. Ezt a trükköt bemutatom az FL Studio-ban, hogy láthassd, hogyan érheted el, de ezt meg tudod tenni akkor is, ha más dobban dolgozol. Először is töltsük be a peak controllert. Ezután az LFO-t állítsuk át randomra, és állítsuk be a speedet, illetve a bass-t és a volt annak mértékében, amit szeretnénk automatizálni, vagy randomizálni. Ezután nyissuk meg a hi-hatnek az envelopját, és állítsuk be valahogy így. Ezután az attakra a jobb egérgomba rákattintva rá tudunk nyomni a link to controllerre, és itt be tudjuk kötni az LFO-ba. Ezután automatikusan randomizálva az attakot állítani fogja. Ezt akár megismételhetjük még egyszer, kicsi különbséggel állíthatunk rajta, és ezt a Start Offsethez beköthetjük.